Irtózatosan nagy gólt ragaszt a bal felső sarokba. 2-1 ezzel tehát az első félidő közepén már a Fradinak. Jön az utolsó perc ebben a játékrészben, vagyis a 20. Sinyát. Simonyi Gábort még nem láttuk gólt lőni. 3-1 szünet a Fradinak. Hogy érzed magad, gondolok itt elsősorban csapatod bajnoki szereplésére? Borzasztó, már a szakmai stábunk térre ígérte a változást. Egyértelmű, hogy mi a Krisztával, a társammal. Nagyon várjuk már a tavaszi idény kezdetet. Benne van akkor, hogy jelentősen megerősödik a Fradi? Természetesen ezért dolgozunk, és ezért dolgoztunk eddig. 4 szem és fül közt vagyunk, mondjál neveket. Soha nem fogok mondani, de egyébként nem kellett már túl sokat aludni hozzá, mert hogy január közepén azt hiszem elkezdődik a bajnokság. Egyrészt soha nem mond, hogy soha, másrészt egészen pontosan január 11-én, vagyis ezen a héten pénteken, harmadrészt pedig a 22. percben Dalmadi révén megszerezte 4. gólját a Fradi, ekkor volt 4-1. A 33. minutum hozza a második üllői találatot a szerzője, Kis András, nem volt csúnya gól. A találkozó zárógólja szintén az üllőieké, Szigeti nevéhez fűződik, de a meccset végül 4-3-ra a Fradi nyeri. A torna utolsó egyben mindent eldöntő meccsét a házigazda Csőmontázs játszotta, szintén a Ferencvárossal, és rögtön a meccs elején Risszúti Ákos bombagóljával vezetést szerez a Csőmontázs. 1-0, nem akármilyen találat volt az Ákostól, gratula érte. Aztán kisvártatva egész pontosan a 6. percben már 2 gólos lesz a Csőmontázs előnye. Jenei ott téblából, ahol egy jó csatárnak kell, 2-0. Újabb 3 perc telik el, vagyis a 9. minutumban járunk. Varga Bálintot rég láttuk gólt rúgni, Bánfalvi lökete még lejön a kapusról, Vargáról azonban Németh Péterék megfeledkeznek a 6-oson belül. 3-0, idáig nagyon-nagyon simának tűnik. 11. perc. Németh Péter táncikál egy kicsit, elfekteti a kapust, húzogatja a labdát, Jeneit szolgálja ki, aki gyönyörűen lövi ki a rövid felsőt. 4-0 a 11. percben. Legyenek őszinték, ki tett volna akár egy kendermagos tikot is a Fradi győzelmére? Pedig. Jönnek a zöldfehérek, a 18. percben születik meg az első góljuk Dalmadi révén, 4-1 tehát. 2 perccel az első félidő vége előtt pedig Simonyi Gábor egy pofátlanul szép gólt lő, ballal alábök a zsugának, és az gyönyörűen hullik a bal felsőbe. 4-2 tehát térfélcserénél. Sőt, 4-3, ez már a 30. perc, Mahalek nagyon okosan jobbal csavar el egy labdát szabadrugásból a sorfal mellett. Jön a 31. minutum, és jön Csirinyi, Wimmer kapus lábai között szerzi az egyenlítő Fradi gólt. 4-4, 10 másodperc van hátra a meccsből, nagyon tessenek figyelni. Németh Péter Simonyi pörgetése nem jön be, útban a kapufa, de a játékos edző Németh Péter belövi a győztes 5. Fradi gólt, ezzel 5-4-re a Fradi nyeri a meccset. Hát azt nem mondom, hogy könycsordult a szemed, de gondolom boldog volt, amikor megtudtad, hogy a srácok, a társak akkor is kiállnak melletted, amikor gáz van. Igen, eszméletlenül jó eset, ezt már évközben is tapasztaltam, amikor miután megsérültem és bajnokság közben.